A neurológiai betegségek azok bizonyos szempontból megoszlást mutatnak a különböző korosztályok között. Az egyik leggyakoribb neurológiai betegség a migrénes fejfájás, ami közel 1 millió embert érint Magyarországon. Az leggyakrabban a fiatal nőknek a betegsége, leggyakrabban közöttük jelenik meg. A hormonális változások azok nagyban befolyásolják, tehát például egy terhesség az akár elindíthat egy migrénes betegséget, de akár ki is oldhatja ezt. Az idősebb életkorban azok a neurológiai betegségek szoktak inkább előfordulni, amelyek valamilyen másodlagos módon jelennek meg, tehát valamilyen belgyógyászati alapbetegségnek a szövődményei, az érelmeszesedés okozta stroke, vagy az érelmeszesedés okozta memóriazavarok, demenciák, különböző mozgászavarok, ezek mind-mind az idősebb korosztályra jellemzők.